gondolom nem kell bemutatnom. Már tavaly is itt volt, nem csak előad, hanem segít kordában tartani az eseményeket, úgyhogy egy sokoldalú szereplőjeit a napnak. Tavaly az ő által alapított iskoláról mesélt nekünk. Megjelent már közben a Ranclik című könyve, amit magyarra is lefordított az Egyesület, és hamarosan reméljük, hogy kiadásra kerül. Különben majd lehet jelentkezni, regisztrálni esetleges vásárlókérő könyvre. Most pedig már egy új könyve is megjelent, ami a gyerekekkel közös iskola alapításról szól. Tehát mindenféle módon ízig-vérig tudja, hogy kell iskolát csinálni, erről tanít is, mentorként is, trénerként is tevékenykedik. Úgyhogy most hallgassátok őt szeretettel. Én fél időben fogok neki jeleket adni, hogy fél ideje van, és akkor próbálom tényleg még kérdésekre és időt szakítani. She mentioned the book, so this is the book that I just published November. I have a few copies with me, so. Végül említett ezt a könyvet, erről a könyvről van szó. Novemberben adtuk ki, és van nálam néhány példát, hogy esetleg érdekel. Who from you works in education? Ki az, aki az oktatásban dolgozik? And who from you works in a democratic-like environment? Ki az, aki demokratikus vagy olyasféle környezetben működik? And who from you wants to start a school like that? Ki szeretne ilyen iskolát alapítani, indítani? Okay. Well, Derry Hanum gave his first talk and he made a statement that change is needed. Derry Hanum tartotta az első előadást, és azt mondta, hogy változásra van szükség. And Edith showed how in Gadera an example of how such a school could work. Edith pedig az ő előadásában azt mutatta meg, hogy hogyan tud egy ilyen iskola a gyakorlatban működni Gaderában. And I want to focus on what is the role of the adult in such environments. Én pedig arról fogok beszélni, hogy mi a felnőttek szerepe az ilyen típusú környezetben. Because it sounds great that children self-directing, they decide. Mert ez csodálatosan hangzik, hogy a gyerekek ugye vezetik önmagukat, ők döntenek mindenről. But without adults it won't work. De felnőttek nélkül nem működne a dolog. So what is required from the adults? A kérdés az, hogy mire van szükség a felnőtteknek. And in this presentation I will offer you what I've learned many years ago, but also last year. I'm continuously learning, and sometimes there are really valuable things. Ebben az előadásban tehát azt próbálom megosztani önökkel, veletek, amit tanultam régen is, meg akár most is, tavaly is, mert hogy gyakorlatilag ez egy folyamatos tanulási folyamat. Including that I'm setting up a new teacher training for innovative education in the Netherlands. Most kezdünk egy új tanárképző kurzust az innovatív oktatásról Hollandiában. An official one, so you can get a degree with it. Ez diplomát adó kurzus, egy hivatalos kurzus. And in this preparing this program and curriculum also we learned a lot, so I can offer you something from this. És hát ennek a programnak az előkészítése során is nagyon sok dolgot tanultunk, úgyhogy ezekből is próbálok elmondani önöknek, átadni önöknek. Yeah. Okay, before you start to talk about education, what is the purpose of education? Mielőtt elkezdenénk az oktatásról beszélni, mi az oktatás célja? If you don't know what the purpose is, you cannot organize your education. Hiszen ha ezt nem tudjuk, akkor nem tudjuk megszervezni az ennek megfelelő oktatást. For now I won't give an answer, because at the end I will come to a different approach to this. Erre a kérdésre most nem válaszolnék, majd a végén visszatérnék rá. But we can see what the purpose of education was in the past. Azt viszont tudjuk, hogy a múltban mi volt az oktatás célja. I start with this one. It
it could be support in growth towards adulthood. Az oktatás egyik célja lehet az, hogy támogassuk a gyerekeket a felnőtté válásban. Adulthood is something that in the Netherlands comes into the discussion about education. That you grow towards an adult, become an adult. A felnőttség ez gyakran szóba kerül, amikor az oktatás szerepéről, az oktatásról beszélünk Hollandiában. Yeah. An adult is not when you're 18. A felnőttség nem az, amikor az ember betölti 18 éves életkor. Especially the behavior of many grown-ups are not like adults at the moment. Sajnos nagyon sok olyan felnőtt korú van, aki egyáltalán nem tekinthető felnőttnek. And I learned from somebody, she said, well, actually everyone in the whole world is, for their whole life, they are learning to be an adult. Beszéltem olyas valakivel is, akinek az volt az álláspontja, hogy egész életünk során tanuljuk azt, hogy hogyan is lehetnénk felnőttek. Yeah. So when you look at a life, it starts before you're born, and for now the prediction is that many of the people who are born now will become 100 or more. Ugye ez az életvonalunk, az előtt elkezdődik az életünk, mielőtt megszületnénk, és most már azt mondják, hogy nagyon sokan, akik most születnek, azok közül meg fogják érni a 100 éves életkort. Yeah. Which takes away a lot of pressure here. Because why should you hurry and why should you put the pressure there when you have so much time to do other things or study more things? Ami nagyon leveszi a nyomást ugye ezzel korai időszakról, mert hogyha ilyen sokáig élünk, akkor milyen felének kéne sürgetni magunkat azzal, hogy már az életünk elején mindenféle dolgot megtanulni. So I just made some drawings of what could be important moments in your life that make you grow up. Ide felrajzoltam néhány olyan dolgot, amik fontosak lehetnek a felnövésünk, vagy a felnőtté válásunk során. Yeah, so you're born, Megszületünk, you get a degree, diplomát kapunk, you get a relation, kapcsolatba lépünk valakivel. maybe more relations, Többekkel is adott esetben. you travel around the world. Utazunk a világ körül. These are brains. It's said that at 25 your brains are fully developed. So according to the Waldorf philosophy, then you have become biologically grown up. Ez itt egy agy, a következő kis rajzon, ez azt jelzi, hogy 25 éves korunk körül végleges méretére kialakul az agyunk, és hát fiziológiai tekintetben akkor vagyunk felnőttnek tekinthetők. The rest, a house, you get a child, somebody dies, your parents, so that gives a different point of view on life. Maybe you have success, maybe you get into a depression or disease, or and you look back on your life. Otthonunk lesz, gyerekünk lesz, számunkra fontos emberek meghalnak, ami ugye megváltoztatja az élethez való viszonyunkat. Egyesek közülünk sikeresek lesznek, mások kevésbé, esetleg depressziósak lesznek, vagy pedig az életünk végén visszatekintünk az életünkre. Yeah. So education could be a preparation for these kind of situations in your life, which are very important moments. Tehát ezekre a helyzetekre, is egy megközelítés, hogy ezekre a helyzetekre, ezekre a fontos pillanatokra készít fel az oktatás. And then this was the school as it was, it still is in some places, but the type of education also, Edith and Derry mentioned it. The teachers decide what, when and how you have to learn. És ez volt, vagy hát sok helyen még ma is ez az oktatás. A tanár eldönti azt, hogy mit, mikor és mennyit kell, hogyan kell tanulni. So yeah, you see, for some children it can work, others will be desperate, some find other things important. The first one will be very adapted, because it's what expected. Bizonyos gyerekek számára ez működhet, mások ettől kétségbe eshetnek, megint mások sokkal érdekesebb és fontosabb dolgokat találnak maguknak. Yeah, but this is not the system that educates you or helps you to grow up as an adult. De ez nem igazán az a rendszer, ami felkészít minket arra, hogy felnőtté válhassunk.
So how would it be if not the teacher decides what, how, and when you want to learn, but when children would do that themselves? Well, this is a situation where you have many options. So what do you do? Mi történne akkor, hogyha nem a felnőttek, nem a tanárok döntenék el, hogy mit csináljanak, mivel foglalkozzanak, hanem a gyerekek? Ez a rajz ennek az illusztrációja, ugye itt nagyon sok különféle dolog látszik ezen a képen, amit mind lehet csinálni. Mit csinálunk ilyenkor? The reason why children go to school, the biggest reason is that there are other children, that there are friends. A legfontosabb oka annak, amiért a gyerekek mennek iskolába, vagy szívesen mennek iskolába, az az, hogy ott vannak más gyerekek is. And with friends you can do a lot of things. És a barátaikkal egy csomó mindent lehet csinálni. But friends are also very difficult. De macerásak is lehetnek a barátok. I had a quote in my classroom, people are more difficult than math exercises. Az én osztálytermemben van egy felirat, hogy az emberek nehezebbek, sokkal nehezebbek, mint a matek feladatok. Yeah, and if you look at the world, if you would say as an outsider, what is most needed for this world is how we deal with each other, how we go along. És igazából, hogyha végig gondoljuk az életünket, vagy a világot, mondjuk egy kívülálló szemével, akkor valószínűleg itt a legfontosabb dolog az az, hogy hogyan tudunk egymással boldogulni. So this should be part of education. Úgyhogy ennek az oktatás részének kellene lennie. This one I showed last year as well, but I like it very much. It is about the development of children and the choices they make. I call it the 5 zones of development. The basic zone is comfort, the comfort zone. Ezt az ábrát már tavaly is mutattam, de eléggé szeretem, úgyhogy elhoztam megint. Ez tulajdonképpen a fejlődés 5 zónáját mutatja be. A legalapvetőbb zóna, ahol sokat szeretünk tartózkodni, ez a bizonyos komfortzóna. Yeah. And in the comfort zone, you're comfortable and it's relaxed. You can take a rest, you can withdraw yourself. A komfortzónában nyugodtak vagyunk, kényelmesen érezzük magunkat, meg tudunk pihenni. Ez egy jó érzés itt lenni. Yeah, so this is the base. Ez az alap. Yeah. What children do always is to find something new. A gyerekek azonban szeretnek mindig új dolgokat találni. Because here, if you would only be here, it would be boring. Mert hogy az ember állandóan itt lenne a komfortzónájában, az unalmas tud lenni. So children find a place where there is enough something new and there is enough safety. Úgyhogy a gyerekek olyan helyet keresnek, ahol kellő mennyiségű új dolog is van, de még kellő mennyiségű biztonság is. And that's called playing. Ez a játék. Playing is here. So you have enough safety and there is something new that's interesting. You can try something new. A játék az itt középtájon helyezkedik el, a komfortzóna és az érdekes zóna metszetében, amikor kellő mennyiségű új dolog van, de még nyugodtan érezhetjük magunkat. There are situations where there's a lot of new things. Vannak olyan helyzetek, amikor nagyon sok új dolog van. Then it becomes challenging. Akkor kezd a helyzet kihívássá válni. Yeah. So also as an adult, it's challenging when you have a new job or when something new happens in your work that you don't know. If you have to learn a lot of new things to deal with the situation. Felnőttként is kihívás az, amikor az ember mondjuk új munkahelyre megy, vagy a régi munkahelyen egy csomó új feladatot kap, amit meg kell oldania. It can be nice, but you will need to focus. Ez lehet jó is, de koncentrálni kell. So it's less playing. It's more you have to manage this. Már kevésbé játékról van szó itt már. Yeah. And if your whole life is about challenging, you will get in a burnout. És ha az ember egész élete ilyen kihívásokról szól, akkor előbb-utóbb kiég. So in these 3 zones, you can move. So you can take a rest, you can try something. Sometimes it's challenging, but if you have enough rest as well, then
then there is no problem. Ezen a 3 zónán belül mozoghatunk, időnként megpihenhetünk, hogyha kihívásra vágyunk, akkor kereshetünk kihívást, vagy érdekes dolgokat. Itt tulajdonképpen ez egy kellemes és kezelhető zóna. Yeah, so the same counts for children in the school. Ugyanez igaz a gyerekekre az iskolában. So that you have time for rest, that there is enough to do, they will take care of it. And sometimes it will be challenging, but it should not always be challenging. Ha van idő pihenni, és van elég tennivaló, ami érdekes is a számukra, akkor időnként jelenthet kihívást a helyzet nekik, de tulajdonképpen ezt tudják kezelni. Yeah, and those zones is about well-being. So in these zones you have well-being. Ez az a 3 zóna, ahol jól érezzük magunkat, ahol jól vagyunk. Yeah, I know from a program in the Netherlands where next to IQ, so intelligence, emotional intelligence, EQ, WQ, so well-being intelligence, they are developing this. Tudok egy olyan programról Hollandiában, ahol az IQ-n és az érzelmi intelligencián kívül a jól-lét intelligenciát is próbálják fejleszteni. Yeah, so how to take care of your own well-being. Hát, hogy hogyan tarthatja karban az ember a saját jól-létét, hogy hogyan figyelnek erre oda. Yeah. When there is too much of new things, you get into panic. Ha túl sok van az új dolgokból, akkor pánikba esünk. Because you've lost the grip on the world, you have no stability anymore. Elvesztettük a kontrollt, nincs stabilitás. So then it's chaos and panic. Ekkor káosz uralkodik és pánik. Yeah. Well, some people have negative experiences, so they don't want to try something new anymore. Vannak olyan emberek, akiknek van ezzel kapcsolatos negatív tapasztalata, és ezért nem nagyon szeretnének új dolgokat kipróbálni már. Yeah, so then you're in this zone, where you Akkor kerülünk ebbe a zónába, ahol beragadunk. The difference with the comfort zone is in the comfort zone you have rest, but in the zone of stuck you actively don't take a next step. That's how you resist. A különbség a komfortzónához képest az, hogy a komfortzónában az ember pihen, míg ebben a zónában aktívan és szándékosan nem teszi meg a következő lépést. Yeah. And you could say that in the stuck zone there is too much of you. Mondhatjuk azt, hogy ezt a zónát az jellemzi, hogy itt eluralkodik az ember saját maga. Yeah, you lost the connection with the world. So there's only you and you're afraid and then you get stuck. Elveszítjük a kapcsolatot a világgal, be vagyunk zárva és rettegünk. Yeah, and in the panic zone there's too much of the world. A pánikzónát pedig megfogalmazhatjuk úgy is, hogy ott pedig túl sok van a világból. You have to deal with all the expectations of the world and everything that happens and you don't know anymore where you are. A világ összes kihívásával meg kell küzdenünk, és áramlanak az információk, és azt se tudjuk, hogy hol vagyunk. Yeah. And why this is important as an adult who works with children is that children can be in those zones as well. Hogy miért fontos ez nekünk, olyan felnőtteknek, akik gyerekekkel foglalkozunk, hát a gyerekek is ezeknek a zónáknak a valamelyikében lehetnek. Yeah, so if children are playing and they're happy and they do their things, then it's not a problem. Ha játszanak és éppen jól érzik magukat, akkor ez nem gond. But from my experience, there are children who also get stuck here out of fear or can get into panic. De az én tapasztalatom az, hogy vannak olyan gyerekek, akik beragadnak, és nem mernek kilépni ebből a komfortzóna alatti zónából, és vannak olyan gyerekek, akik pánikba esnek. And there is another system that children are part of, and that's the family. És van egy másik rendszer is, aminek a gyerekek a részei, ez pedig a család. So you can say, children are free to choose what they want to do. Mondhatjuk azt, hogy a gyerekek szabadon választhatják meg, hogy mit szeretnének csinálni. And it sounds great. Persze fantasztikusan hangzik. But they are part of a family. De igazából ők családok részei. And the parents have expectations. És a szülőknek vannak elvárásai. Consciously or unconsciously. Tudatosan vagy nem tudatosan, az Yesterday we had a talk with Edith and she said if you get a child, you get actually 2 children.
Tegnap este beszélgetünk Edittel, és ő azt mondta, hogy ha az embernek van egy gyereke, akkor tulajdonképpen 2 gyereke van. You get the child, well, you have all your projections and all your ideas and all your expectations. Az egyik, amire kivetíti az összes elvárását, elképzelését, szándékát. And you get the child that's really the child. És aztán van a másik, amelyik az, aki. And children, they are very loyal to their parents. És a gyerekek nagyon lojálisak a They are szüleikhez. depending for their survival on their parents. Eleve a túlélésük rajtuk múlik. So they're loyal. They do what, not everything of course, but they do what parents expect from them, unconsciously or consciously. Ezért aztán megteszik, amit persze nem minden, de nagyon sok mindent megtesznek, amit a szüleik elvárnak tőlük, tudatosan vagy nem tudatosan. Yeah. And I will show in the next picture how it can work, but it also counts for teachers or staff who works with children who have the same dynamics, but less strong. Mutatok majd képet arról, hogy ez hogyan is működik, de ugyanez a dinamika kevésbé erősen természetesen érvényes az oktatásban, tehát érvényes a gyerekekkel foglalkozó más felnőttekre is. Yeah. So I've learned, if you look at the extremes, you can learn from how it works for everyone. So the extremes are very useful. So this is the extremes. This is a parent and a child. A végletek nagyon hasznosak, mert azok mindenki számára nagyjából hasonló módon működnek, így ezeket fogjuk most használni. Itt egy felnőtt és az ő gyereke. And the parent has a part that he has not lived. So that's the darker part. A felnőttnek van egy sötét oldala, ez az oldal, amit nem élt meg az életében. And, well, the child can live that. A gyerek megélheti ezt, megvalósíthatja ezt. So I was not successful, my child must be successful. Nem voltam sikeres, a gyereknek sikeresnek kell lennie. Yeah, or I was not free, talk about democratic education. I was not free, my child should be free. Én nem voltam szabad, mondjuk a demokratikus oktatás nevelés kapcsán, én nem voltam szabad, a gyerekemnek szabadnak kell lennie. Yeah, so that's the other way around. Ez a másik lehetőség. So here are a few examples in how children can get messages from the parents and how they are loyal. Itt alul pedig olyan lehetőség láthatók, hogy hogyan kapnak a gyerekek üzeneteket a szüleiktől, és hogyan tudnak lojálisak lenni velük szemben. Yeah, so here is a very adapted child, a very no problems, very nice. Itt van egy gyerek az első képen, aki nagyon szépen adaptálódott, nincs vele gond. And here is the winner, the one who has achieved a lot. Itt a sikeres gyerek látható, ahol mindent elér. This child has to be more intelligent or more adult than it is child. A következő egy olyan gyerek, aki felnőttebb a saját szüleinél. So some children are more like partners for their parents than that they can be children. Egyes gyerekek sokkal inkább partnerek a szüleik számára, mint gyerekei. Or they have to have opinions about things that, well, the adults expect it, but it's not from the child. Olyan dolgokról kell véleményt formálniuk, amiket igazából elvárnak tőlük a szüleik, de ez nem ők. Yeah. And then you have the prince and princesses. Aztán vannak közöttük hercegek és hercegnők. That was an eye-opener for me. Ez egy olyan dolog, ami nagyon felnyitotta a szememet. That those children do what the parents want them to do. Ezek a gyerekek azt csinálják, amit a szüleik elvárnak tőlük. And their parents want them to remain a child. Azt várják a szüleik, hogy gyerekek maradjanak. So they are a child. És azok maradnak. And then this is the rebel. Aztán a lázadó. When the parents didn't want to stand up for themselves. Amikor a szülők nem álltak ki magukért. This is the child who always has a problem. Itt a problémás gyerek, akivel mindig gond van. Because then the parents can take care of the children and they don't have to look at their own problems. And so the child will take care that a leg is broken. Once in the school there was a child with a disease nobody knew. But it was a disease, it was really a problem, but nobody knew. How does it work?
Ez ugye azért jó, mert akkor a szülők foglalkoztatnak a gyerek problémáival, és nem kell saját magukkal foglalkozni. A iskolánkban például volt egy gyerekeknek volt valami betegsége, amiről senki nem tudta, hogy micsoda, de betegség volt. És hát ugye akkor hogy működik ez a dolog, hogy van ez ilyenkor? Yeah. And you have the child who gets the blame of the parents. És aztán van a gyerek, akit mindenki vádol. Yeah. So the child is stupid and again he does something wrong and yeah. Hogy a gyerek hülye, hogy mindent elront. Yeah. So it's not like these are extremes again. So, but it's good to know the dynamics that you can recognize them when you work with children. Ezek megint csak szélsőségek, de jó felismerni ezeket a dinamikákat. What I find in the discussion about education, it used to be the teacher decides. Korábban az oktatásban az érvényesült, amit a tanár akart, a tanár döntött el. And the reaction is the children have to decide everything. És most ugye erre az a reakció, hogy ez így nem jó, hanem a gyerekeknek kell mindenről dönteniük. And it can become something about power. Who has the power? Ugye ez egy ilyen hatalmi kérdés is, lehet, hogy kinél van a hatalom, ki gyakorolja a hatalmat. Well, my experience is, it's not about if the teacher decides or the child decides. Az én tapasztalatom alapján a kérdés nem arról szól, hogy a tanárok döntenek, vagy a diákok döntenek. It's about the relation. A kapcsolatról szól a dolog. If you build a good relation, ha jó kapcsolatot építünk ki, then it's not about power anymore. akkor már nem a hatalomról szól az egész. It's about that the children feel seen, heard and understood. Arról szól, hogy gyerekek úgy érzik, hogy látják őket, hallják őket és megértik őket. And the adult has to take care that the children feel seen, heard and understood. Ez a felnőttek feladata, hogy a gyerekek így érezzék. And from there, you co-create the environment. És onnan már föl lehet építeni a környezetet. That's actually what I generally learned. If you start a new project, so this is for the one who wants to start something new, first build relation with your team. That saves so much trouble later on. And you don't have to work with rules and all kinds of things because the relation is okay. So invest in relation and then the rest goes much smoother. Ez igazából talán a legáltalánosabb tapasztalat, amit tanultam. Ha bármi újat akarunk létrehozni, akkor az nagyon fontos, hogy a csapattal kialakítsuk a kapcsolatokat, és akkor nincs szükség szabályokra, mert ott van a jó kapcsolat, ami működteti az egész dolgot. Tehát nagyon fontos az, hogy fektessünk be abba, hogy valóban jó kapcsolatokat tudjunk kialakítani a kezdetén. Yeah. If you count the hours that are needed to solve communication issues, Excuse me? if you count the hours that you have to spend to solve communication issues and conflicts, hogyha megnézzük azt, hogy hány órát töltünk azzal, hogy kommunikációs problémákat oldunk meg, and you would have spent the same hours before in building relationship, és ugyanezeket az órákat eltöltöttük volna az elején a kapcsolatok kiépítésével, well, you would have had a much better life, much more joy and much more inspiration, and you wouldn't need so many hours. valószínűleg sokkal boldogabb életünk lenne, sokkal kevesebb problémát kellene megoldanunk, és valószínűleg időben is kevesebb időbe tellett volna. Yeah, the danger is that you are busy with doing all kinds of things, and then you will never take the time to get to know each other. Az a veszély fennáll, hogy az ember állandóan el van foglalva mindenféle dolgokkal, és közben nem szán időt arra, vagy nem marad idő arra, hogy megismerjük egymást. As an adult, you are a role model. So I made the impression from a child, and then you have adults. Who do you choose to work with if you have the freedom? Felnőttként szerepmodellek vagyunk. Itt ez az ábra azt mutatja, itt van egy gyerek középen, és nézi ezeket a különböző felnőtteket, hogy kit válasszon. And this also counts for the democratic like school. Ez ugyanígy van a demokratikus iskolákban is.
Because in some schools people say the children have to choose, so I do nothing and I wait until the children come. A bizonyos helyeken azt mondják, hogy hát a gyereknek kell választani, úgyhogy én nem csinálok semmit, megvárom, amíg a gyerek meg. So the role model is an adult who is doing nothing. Itt a szerepmodell egy olyan felnőtt, aki semmit nem csinál. Well, could be that some children are going to do nothing. Lehet, hogy egy gyerekek nem fognak csinálni semmit. What I've learned in our school, that as an adult you must bring in your own inspiration as well. Because if you bring inspiration, then the others have the permission also to follow their inspiration. Én az én iskolámban azt tanultam meg, hogy az embernek a saját inspirációját be kell hoznia az iskolába, mert ez lehetőséget teremt a többieknek arra, hogy ők is behozzák a saját inspirációjukat. Yeah. I heard from a child therapist that there are 3 things important for working with children. Egy gyerekterapeutától azt hallottam, hogy 3 fontos dolog van a gyerekekkel való foglalkozásban. That's modeling, modeling and modeling. A modelladás és a modelladás. Okay. I found there are 4 types of a relation in working with children. One is taking care. You are the space keeper. So the children can do what they like or how you organized your school, but in the end you are the space keeper. 4 olyan kapcsolattípus van, ami a gyerekekkel kapcsolatban működik. Az első ezek közül a gondoskodás vagy felügyelet. Ugye az ember az iskolában mindenképpen ő a felelős a helyért, vagy ő a... Igen. Bocsánat? Ő biztosítja a teret, igen, így van. Then education is many times about passing on knowledge, but it starts with exploring together. As a teacher you can also don't know. And for me, that were the nicest moments with the children. Sokszor ugye az oktatás az sokszor szól a tudás átadásáról, de adott esetben ennek a kezdete lehet a közös felfedezés is, amikor az ember tanárként megengedheti magának azt, hogy ő sem tud valamit. És számomra az én pályám során ezek voltak a legkedvesebb percek, vagy a legjobb percek, amiket a gyerekekkel töltöttem. Yeah. So you explore together. You both don't know and let's see. Közös felfedezés, amikor egyikünk sem tudja, és megnézzük. Then a role is to show the world. You know something from the world, but show what is valuable for you. That's why he is like this. So don't just pass on knowledge, but what is valuable for you. A következő lehetőség az a világ megmutatása. Ez megint csak nem a tudás átadásáról szól, hanem annak a megvizsgálásáról is, hogy mi az, ami a számodra értékes. Yeah, and the last one is to learn from the children, so the other way around. És az utolsó pedig a gyerekektől való tanulás, tehát amikor megfordulnak a szerepek. Yeah, and that's when you work with children, you constantly switch those relationships. Amikor az ember gyerekekkel foglalkozik, akkor állandóan vált ezek között a kapcsolat típusok között. So sometimes you explore, sometimes you explain, sometimes you learn from the other, so you switch continuously. Időnként közösen felfedezünk, időnként magyarázunk, időnként tanulunk tőlük. And then, if you talk about autonomy, in some schools it becomes, I do what I want. I'm free. Ha az autonómiáról beszélünk, akkor ez bizonyos iskolák esetében az történik, hogy azt csinálom, amit akarok, mert szabad vagyok. But not everybody who is doing what they want is really doing what they want. De igazából nem mindenki, aki azt csinálja, amit akar, csinálja valóban azt, amit akar. Because they avoid the difficult situations with the others. Mert próbálják elkerülni a nehéz helyzeteket, nehezen kezelhető helyzeteket másokkal. Yeah. So I learned another definition of autonomy that I really liked. Autonomy is the ability to stay in relation and in this relation stay with yourself. Hallottam az autonómiának egy másik meghatározását is,